engem nevezett senkinek is egy kis a szende. Én se fizetem ki az áramat, meg érem régóta vártam már ébren. Van még hely a számomra, tán általam meg képen. A végét véletlen se vélni véletlennek. A vért, ami védet vetett véget életemnek. Értem, mindnek életlenül vesztem, amit kaptam. Érzem, mára vesztem lassan minden egyes napban. A mi lett volna kérdése, csak magamat átadtam minden érzésemet. A világnak átadom szavakat, egyre nehezebb találni. Ha ezek állnak előttem, sem fogok megállni. Amit nem láttam, a szavakban érzem. Ha szabadnak születtem, miért nem vagy mégsem? Nem maradtunk már csak egyetlen kérdésem. Miért nem élünk végre egyetértésben? Van akit a sors vezet, van akit az álmai. Van akit védelmeznek az angyalok szárnyai. Azért pár dologra jobb voltak életem árnyai. Megtanultam szeretni, szenvedni és lázadni. Rájöttem már régen, nem az marad talpon, aki igaz marad, hanem akinek tartom a kezem. Talán elment az eszem, de nem csábít, hogy soha engem az igaz szerelem. Mert én a zenébe találtam meg mindazt, amire azt hittem nem jut semmi viga. Soha nem találtam a boldogságot veled, meg szerettelek volna, de nem kellett ezt jegyezd meg. Akarom, hogy tudjad, akarom, hogy élvezded, akarom a múltam, a jövő az enyém lesz. A jelenben a pillanat, de holnapra nem marad, ha nem élsz vele. Az életed elszalad, mintha nem is lettél volna soha. Erről szól az összes nóta sora, és ha majd leszáll az útszapora, akkor tisztán látsz majd és úgy szapora lesz a lépted. Nem tetszik, pedig te kérted, mindig kerested a bajt, bármit tettek érted. A szavak már semmit, de talán a tettek érnek még valamit, mert nem érted ezt meg.